A kadett egy nemzetközi kétszemélyes nevelőosztály. 2007-ben ünnepelte a 60. születésnapját a hajó, pont a világbajnokságon Angliában. Ez alatt a 60 év alatt egy nagyon hosszú fejlődésen ment keresztül. Ez a hajó, ami mellett állunk, ez már a 4. generációs hajó, ez a Mark 4-es típusú, ami azért is különlegesen fontos számunkra, mert a magyar tervezők és mérnökök és hajóépítők és edzők vettek részt ennek a hajónak a kifejlesztésében, illetve a ilyen formában megépítésében. A magyar hajóépítő Hodács Lajos az, aki ezeket a hajókat gyártja. A mi klubunkban is általában Magyarországon ezt a hajót a kétszemélyes felnőtt osztályok előkészítő hajójának használjuk. A kormányosi munkát, a legénység munkáját lehet benne nagyon jól megtanulni. Külföldön, ott rengetegszer a kormányos az ilyen 15-16 éves, a mancsaf pedig egy kisebb gyerek, és ott sokkal több dolgot csinál a kormányos, például ő spinakkerezik hátszélben, de ez Magyarországon nálunk nem így van, mert nálunk közel egykorúak a legénység, és a kormányos és a mancsaf, és a mancsafnak sokkal több dolga van. A mancsaf feladata az, hogy ezt a kis vitorlát állítgatja, ezt foknak hívják, állítgatni az éleket, a cunningent, az albát, esetleg a fok első élet a kormányos felszólításával. A kormányos feladata pedig az, hogy irányítsa a hajót. Amire még nagyon büszkék vagyunk ezzel a hajóval kapcsolatosan, hogy minden alkatrésze Magyarországon készül, és magyar építők, magyar vitorlakészítők, magyar veretezők készítették minden egyes darabját. Úgyhogy ezért én azt gondolom, hogy a tulajdonságaihoz képest egy rendkívül modern és egy nagyon-nagyon elérhető áru ifjúsági nevelőhajó. A jelen pillanatban ez a hajó egy nagyon precíz és a 420-ashoz már nagyon hasonlító hajó lesz, amelyik gyakorlatilag egy ilyen előkészítő osztálya a 420-asnak. Van egy harmadik vitorlája, amit csak hátszélben húzunk fel. Bólyavétel után, amikor lejtünk, és akkor kijön az előlévő zsákból, és a mancsaft kirakja a spíbumot. Mindig a mancsaf spinakkerezik, kivétel akkor, amikor hauzolásnál átadja nekem. Áttesszük a nagy vitorlát a másik oldalra, a spíbumot is áttesszük a másik oldalra, és utána visszaadom a mancsafnak. Jelen pillanatban 20 fős ez a mezőny, tehát 40 gyerek vitorlázik ebben az osztályban. Minden évben rendeznek az osztálynak hazai versenyeken, ranglista versenyeket, magyar bajnokságokat, európai szinten európai kupafutamokat, illetve Európa bajnokságokat és világbajnokságokat is. Ezt gurtninak hívják, ezt nagy célben szoktuk inkább használni. Ez arra való, hogy bele kell akasztani az embernek a lábát, és ezáltal kifele lógni a hajót. Ez azért fontos, hogy egyenesbe legyen a hajó és minél gyorsabban menjen. 4-es, 5-ös szélben már most menetben már egész tisztességesen lehet vele siklatni. Itt szokott ülni a mancsaft, ez pedig a svertszekrény. Ide kell betenni a svertet, ami arra szolgál, hogy a hajó ne csúszson le. 4-es, 5-ös szélben már nem kell mericskézni, de az alatt még kell. Ezt úgy hívják, hogy ventil. Ezt nagyobb szélben lehet használni, amikor van egy kis víz a hajóban. Amikor siklat a hajó, akkor ezt ki kell nyitni, és akkor a víz kimegy belőle. Ez a spíbum tartó. Ezt akkor szoktuk használni, amikor vesszük a bóját, levesszük ugye a spinakkert, és a spinakkerbum ne akadályozzon krajcba, ezért ide szoktuk eltenni. A baloldali barna zsákban szoktuk tartani a hátszélvitorlát, a jobboldali zsákban pedig ruházatokat, esetleg ilyen sapkát, szendvicseket, meg a vontakotelet ott tároljuk. Ezekkel a hajókkal a gyerekek már nemzetközi szinten is nagyon jó eredményeket érnek el. Ami nagyon fontos nekünk az, hogy egyrészt precízek, megbízhatóak a hajók, a felméréseken, nemzetközi versenyeken sosem volt gond. Nagy vitorlának a kötele két felé van osztva, azért, hogy pontosabban lehessen állítani a vitorla hátsó élét. Ezt úgy hívják, hogy pádli. Ezt általában a kikötőben használjuk, így lehet kivenni. Én oda szoktam adni a mancsafnak, és ezzel lehet beelvezni, ha nincsen szél. Igen, fel tud borulni. Nem is olyan nehezen. Hát nagyobb szélben általában úgy szokott lenni, lé oldalon felborul, teljesen átfordul, és akkor az az első mozdulat, hogy ki kell a
akasztani az alvát, hogy minél könnyebben lehessen visszahúzni a hajót, és általában úgy van, hogy a kormányos mászik ki a svertre, ugye ez kilóg a hajó aljába, és abba kell belekapaszkodni, és úgy kell visszahúzni. A legutóbbi időszak eredményeinél ki kell emelni azt, hogy a közép-európai kadett versenysorozat dobogós helyezettjei között mindig vannak magyarok. 2 éven keresztül is meg sikerült nyerni ezt a sorozatot, illetve a világbajnokságon tavaly előtt a magyar versenyzők közül kerültek ki a legeredményesebb ifjúsági korú, illetve serdülőkorú versenyzők. A 17. abszolút helyezés volt a legjobb helyezés az elmúlt időszakban, amit Földessy Péter és Munka Márton ért el, illetve az idén az Európa-bajnokságon Bagyó Áron és Polgár Lukács lett a 20. helyezett 120 induló közül.